rájegyeztetem a 12. C-sekre, hát kedves 12. C-sek. Szerintem az elsősorban is mondtam, hogy egy terv szerint 4 év után most szakítani fogunk, és tudjuk. Ez nem olyan nagyon jó. Na most, meg vagyok lepődve, mert ezen a gitáron még nem játszottam életemben. De lehet. Na. Én úgy emlékszem, hogy amikor 9-ben osztálykirándultunk és mentünk át Orrfűről Albaligetre, akkor Zsuzsa meg Petra odajöttek hozzám, és bevallották, hogy nekik a matematika kedvenc tantárgyuk. Jó? És azt is megkérdezték, hogy igaz-e, hogy a matekot angolul. És akkor mondtam, hogy igen. Ti meg humánosztályosok vagytok, és nektek meg majd biztos lesznek olyan gondolataitok, amelyeket versben vagy prózában mondtok el. Aztán 10-ben Visvegyáron vártunk ott a bobbája mellett, Niki, Zsófi, igaz, hogy a matekot angolul. Igaz. Hogy lehet? Mondtam, hogy szerintem úgy lehet, hogy ti humán tagozósok vagytok, és hogyha majd lesz valami gondolatotok, akkor azt versben vagy novellában valamiben. Csak azt nem mondtam, hogy egyszer kiszakad belőlem egy 3 hang, vagy 4, és hozzá szöveg, amit aztán, amikor még 9-esek voltatok, a Gólyambálon előadtunk az akkori Csengele Projekt együttessel, és azt most én megpróbálom reprodukálni. Cenzúrázták a kollégáim egy kicsit. Elfújt a szél, arcodra már nem emlékezem, szép szemed, csak 2 üres gödör, és más kezében markol a kezem. Sercem, majd fellobban, hajad közébe költözik a láng, a lés csapott, jó elzártam, égési sebtől tarkul az orcád, nem fúj szél és nem száll felhő, nem hull rád a nagyzámor eső, újra lesz majd illatod kedves, kicsit szénre emlékeztető. Nem vertelek végig az utcán, és elloptunk mindent, ami megtetszett az üzletek polcán. Nem kell lesz már, nem kell lesz már, nem kell lesz már, értsed meg nekem. Slágerlisták trónják föl, szép emlékünk még előveszem, illatot elfújt a szél, arcodra már nem emlékezem. Nem mondtam, hogy ne gyűjtsátok fel a barátnőtök haját, és nem lehetnek a hozzám végez, csak az irodalom tömörítő, és nem tudom milyen szerepe volt. Köszönöm.